Strandolóktól volt hangos a Dunai Holták Domboriban, ahol az alacsony vízállás sem rettentette el a kikapcsolódni vágyókat. Rengetegen döntöttek úgy, hogy a vízpart mellett pihennek. Frast Roland elmondta, munka után érkezett a baráti társaságával Paksról. Bízik abban, hogy egész nyáron hasonlóan jó időjárás lesz. Jó a víz, az alja kicsit hideg, jó, lehet benne úszni, meg lehet frisbizni, labdázni, úgyhogy gondoltuk, hogy ez a legegyszerűbb. Jók a vendéglátóhelyek, lehet fagyit enni, lángost enni, sörözni esetleg. Többen a csónakot, szapot vagy a vízibiciklit is kipróbálták. Nagyon jó a víz, tényleg nagyon jó, kellemes, akkor bemegy az ember, akkor se hideg. A nem áttetsző vízfelület olykor veszélyes lehet, mert az ember nem látja, mi van a vízfenéken. Mi arra befele bementünk a bátyámmal. Tiszta csak annyi, hogy amikor mondjuk én most zoknit húztam fel, az zokni nélkül szétvágja a lábad. Nem csak a vízpart volt népszerű pihenőhely a hétvégi kánikulában. Voltak, akik inkább szabadtéri családi programot választottak. Szerintem lemegyek a nagyszüleimhez, ott lesz az egész család, szokásos nagyszülős köszöntés, hogy egész héten nem találkoztunk, aztán egy jól megérdemelt ebéd. Mások inkább az aktív kikapcsolódást választották. Biciklizni megyek a havárjaimmal Domboriba, aztán ott strandolunk, fürdünk, ilyesmi. A meteorológiai előrejelzések alapján a kánikula hétfőn tetőzött, a hét többi napján hűvösebb idő várható. A nyár legközelebb hétvégén robban be újra.